Bonsoir! Hát ezt a liftet nem tudom, hogy sikerült besúvasztani, de a lépcsőn alig lehet elférni. Szerintem annyit voltam tavaly is. Ez akkora, mint az ajtó, és az ajtó akkora, mint a bőrön. Mini szoba, de nagyon-nagyon szép. Amint látjátok, megérkeztem Párizsba, most vannak a Fashion Week-ek, vagyis a női Fashion Week. Meg szeretném nektek mutatni, hogy hogyan néz ki a Fashion Week és hogy néz ki a street fotózás, úgyhogy tartsatok velem. Pár napja már tart a Fashion Week, én még csak most érkeztem, eddig nagyon-nagyon jó idő volt, most viszont nagyon-nagyon béna az idő, esik, borús, de ez van, úgyhogy fotózni kell. Menjünk és nézzük meg, hogy zajlik a street fotózás. És valamit vissza kéne házni. Ez meg a tegnapi gyimilevem. De ez nem érdekes. A reggeli lősót azt már kihagytam. Ez fél 10-kor volt. Még kicsit korán nekem. Jó, annyira nem, de nehezen készültem el. De egyébként annyira szép Párizs, hogy minden sarkon megállok, hogy videózzak vagy fotózzak valamit. De nem lehet, mert sietnem kell, mert kb. 5 percem van odaérni, igazából már ott kéne lennem, mert általában a show előtt ilyen negyed órával, 20 perccel már ott kell lenni, akkor már érkeznek az emberek. Érdemes ott lenni hamarabb, hogy lefotózzunk mindenkit, soha nem lehet tudni. Általában egyébként úgy néz ki a fotózás, hogy odaérkezünk hamarabb, lefotózzuk az embereket, utána pedig van megint ilyen negyed óra, 20 perc szünetünk, amíg a show bent tart, akkor addig kint állunk, majd amikor vonulnak ki az emberek, akkor megint csak lefotózzuk őket, és utána megyünk át a másik helyszínre. Minden show a városnak a különböző pontján van, úgyhogy folyamatosan menni kell, szerencsére még nem esik, úgyhogy most még jók vagyunk. Egyébként a városról is sokkal jobb képeket lehet így csinálni, sokkal módosabbak a fotók, hangulatosabbak a fotók. Szerintem majd be is rakok pár fotót, hogy nézzétek meg, hogy milyen így Párizs. Itt már vannak fotósok. Bocsánat, téves riasztás volt. Itt az történt, amit már párszor láttam így a Pitti meg más fashion show-kon is, vagy fashion week-eken is, hogy az ázsiaiak azok jönnek ide a különböző cuccaikkal, napszemüveggel, táskával, zoknival, és ráaggatják így az emberekre, és lefotózzák őket, amit gondolom majd eladnak kint Ázsiába, hogy itt Európában milyen menők ezek a cuccak, mert hogy hordják az emberek, de egyébként nem hordják, mert csak odaadják, rájuk akasztják a fotózás erejéig, utána pedig visszaveszik tőlük, úgyhogy ez is egy kamuvilág. Pont fél van. Kicsit hamarabb kellett volna érkezni, de remélem még jó vagyok. Az, hogy szünetünk van, mert már megy bent a show. Ilyenkor kint nem történik túl sok minden. Hogyha vége lesz a show-nak, akkor viszont elszabadul a pokol, és megint az összes fotós ráugrik a hírességekre, celebekre, instasztárokra, meg mindenkire, aki jól néz ki. Igazából a fő lényeg az, hogy jól néz ki, akkor fogunk lefotózni. Sok barátom már itt van, akit régóta ismerek. Ő például Claudio. Ah, invece Carina. Say hi, Claudia! Claudio az egyik legrégebbi fotós, akit ismerek már több éve. Ő a Gettynek fotózik, és még így az elsők között fotózott le pár évvel ezelőtt. Azóta most már barátok vagyunk. Segít nekem, hogyha eltévedek, mert ő már nagyon-nagyon rutinos.
Edem az egyik legjobb street style fotós, ő az egyik, aki miatt elkezdtem fotózni én is. Nézzétek meg a képeit, mert nagyon-nagyon jó. Érdemes egyébként megfigyelni, hogy különböző fotósok hogy dolgoznak. Edem most már szalad is el a legvégére, ő nem tart a nagy csoporttal együtt, ő külön fotózik, ezért is jók a képei. Az első napnak, ami ilyen bemelegítés volt, igazából bele kell rázódni a dolgokba mindig, nem csak nekem, hanem így mindenkinek. Felhős volt az idő, ami nagyon-nagyon jót tesz egyébként a fotóknak. Ugye nincsenek erős fények, nincsenek árnyékok, úgyhogy sokkal jobban lehet fotózni. Ezt egyébként nem csak a street style-ra lehet, hanem hogyha épületeket szeretnék fotózni, akkor is nagyon jó ez az időjárás. Most elmegyünk valahova enni, aztán lehet, hogy én még a városba fotózok egy kicsit, vagy pedig visszamegyek a szállásra. Rengeteget kell járkálni egyébként a show között most, és a két show között, hát szerintem vagy 40 percet utaztunk. Végig kint vagyunk, hogyha esik az eső, ha fúj, ha napsütés van, úgyhogy elég nehéz végig tolni egy napot. Kb. 8-10 órát végigállni, szaladgálni, utána még visszamenni, képeket átválogatni, szerkeszteni. Úgyhogy ha valaki azt gondolja, hogy könnyű a street fotózás, akkor megmondom neki, hogy nem. Elkezdődött a második nap számomra a Párizsi Fashion Weeken. Elég nehéz volt reggel felkelni. Igazából ilyen napi 10 órákat megy az ember, folyamatosan áll, alig eszik valamit, én is sem nagyon iszik. Most jelenleg is esik az eső. Amikor már az utcán vagyok és fotózok, akkor már annyira nem érzem a fáradtságot, de reggel mindig, amikor ki kell kelni az ágyból, akkor mindig az van, hogy mégsem akarom ezt csinálni, nem akarok fotózni. Szerintem ez mindenkivel így van. Gondolkodtam azon, hogy mik az előnyei és mik a hátrányai, hogy az ember street style fotózik. Igazából lehet, hogy több a hátránya, mint az előnye. Az előnyök között mindenképpen az van, hogy az ember világot jár. Most itt vagyok Párizsba, gyönyörű helyeken járunk, bár ez kívülről ugye másnak tűnik, mert folyamatosan dolgozunk, fotózunk és úton vagyunk, úgyhogy nagyon keveset látunk a városból, nincs idő rá, hogy turistáskodjunk sokat. Hírességeket fotózhatunk, például az előbb mentem mellettem Bella Hadid, akit sikerült is lefotóznom, de rengeteg mindenkit fotóztam már így le. Olyan ruhákban járnak itt az emberek, amit otthon nem lehet látni, úgyhogy ez is egy nagyon jó dolog. Fejleszti a kreativitást, a helyzetfelismerést, megoldó képességet. Rengetegen vagyunk az utcán, kb. 100-200 fotós van, és másodperceid vannak, hogy megcsináld a tökéletes fotót, úgyhogy nagyon-nagyon ott kell lenned, hogy megold a helyzetet, lépned kell, cselekedned kell, nem lehet ott átsorogni, mert hogy ott átsorogsz, akkor elment a pillanat, és elment mondjuk a híresség, vagy elment egy nagyon-nagyon jó ruha, amit szerettél volna lefotózni. A hátránya viszont az, hogy a Fashion Week-ek alatt az árak az egekben vannak, de egyébként ez mondjuk otthon is igaz, hogy a Forma 1 van, akkor a hotelárak, meg a repülőjegyárak minden fent van az egekben. De itt őrületes, főleg a női Fashion Week-ek alatt. Milánóban a szállásom a férfi Fashion Week alatt januárban. Már az is drágább volt, de mondjuk olyan 100 euró volt per éjszaka. Ugyanaz a szállás a női Fashion Week alatt 260 euró per éjszaka, tehát hogy majdnem háromszoros áron, bocsánat, csak itt közben ordibálnak mögöttem. A repülőjeggyel ugyanez a helyzet, hogy normálisan az ember eljut Milánóba vagy Párizsba 10 vagy maximum 20 000 forintból, egyáltalán nem drága az út, de a Fashion Week-ek alatt hát egy oda-vissza út ilyen 60 és 100 000 forint között mozog, ami nem háromszoros ára, hanem sokkal több. Ennyi. A másik, hogy télen és nyáron van a Fashion Week season, ami azt jelenti, hogy télen esik a hó, esik az eső, nagyon-nagyon rossz idő van és vázol, fúj a szél, minden.
Nyáron pedig 30-40 fok van, akkor meg majd megsülsz és állsz és fősz egész nap és leigsz. Hogy stresszes vagy sem, ez egy elég jó kérdés. Ezen sokat gondolkodtam. Valahol nyugodt, mert nincs mögötted senki, aki rád szóljon, nincs mögötted a kliens, hanem te magad vagy és te fotózol. Viszont másrésztről pedig elég stresszes, mert tényleg pillanataid vannak, és tényleg harcolni kell azzal a 100-200 másik fotóssal, akik az utcán vannak. Nagyon-nagyon sok köztük egyébként az amatőr, vagy hát hogy is mondjam, a műkedvelő hobbi fotós. Szerintem 20-30 maximum, de lehet, hogy sokat mondok, akik foglalkoztatottak és akik a legjobbak a szakmában, ilyen például Adam Katz vagy Garson John. Nagyon-nagyon kevesen vannak tényleg, akikre felnéz az ember, és akik mondjuk a Vogue-nak, a GQ-nak és hasonló magazinoknak dolgoznak. Amikor kijönnek a showról az emberek, akkor ugye a fotósok megrohamozzák őket, és tényleg ott harc folyik a jó képekért, hogy jó helyre pozícionáld magad, meg tud lőni a legjobb fotót. De sokszor ugye ugyanazok a fotók készülnek, nem is jó minőségben, és az nem jó, mert attól nem leszel unikális, hogyha pózol neked és elkészíted ezt a fotót, mert az egy pózolós kép. A street style fotónak az a lényege, hogy úgy kapd el a pillanatot, hogy nem is veszi észre az illető, akit lefotózol, vagy próbáld olyan környezetbe helyezni, amin nem vevődik észre, hogy nagyon-nagyon pózol. Garson Johnnak egyébként nagyon sok fotója olyan, hogy ő beállítja a dolgokat, de nem ott a helyszínen, amikor kijönnek a showról, hanem mondjuk egy utcával arrébb, amikor már leszálltak róla a fotósok. Hogy jó street style fotós legyen, az kell, hogy legyen egy stílusod, legyen egy látásmódod, hogy különleges módon ragad meg az egyént, akit lefotózol. Munkát szerezni is nagyon-nagyon nehéz. A legtöbb magazin ugye kihasználja azt, hogy rengeteg fotós van és rengeteg mindenki szeretne dolgozni, és ugye ők válogathatnak, mármint a magazinok, ezért rengetegszer az van, hogy ingyen akarnak téged felfogadni munkára. Ebből már volt kb. 2-3 éve egy elég nagy balhé, a fotósok felálltak és azt mondták, hogy no free photos. Ebből volt egy hashtag is, hogyha rákerestek, akkor biztos találtok cikkeket is. Hogy az embernek ez jó pár forintjában benne van, hogy kijön ide mondjuk pár napra a Fashion Weekre, vagy egy hétre a Fashion Weekre. Ez nem egy olcsó mulatság, úgyhogy meg kell találnod a módját annak, hogy hogyan fedezd a kiadásaidat, mert különben ráfizeted a betyárdat. Ennyit gondoltam most egyelőre, megyek tovább fotózni, és majd folytatjuk innen.